Szerintem minden embernek vannak hangok, illatok, ételek, amik erős érzelmeket váltanak ki. Nekem ez a kezdeti túlvilág ilyen sejtelmes zene, és a vasút hangja, ami felébreszti állandóan a bennem élő erős nosztalgiát. Ezt úgy értem, hogy gyerekként ez volt az első olyan számítógépes játék, aminek a világa egyszerűen beszippantott, és nem tudott elengedni. És ez az, ami teljesen megváltoztatta az életemet a PC és egyéb játékok felé. Ez nem más, mint az egyik kedvenc játékom, a Half-Life. A játékról szerintem a legtöbben hallhattatok. 98-ban jelent meg, és hatalmas robbanást generált az akkori PC erában. Korszakalkotó játék volt, ami ha nem is grafikájával, de történetmesélésében és játékmenetében sok más játékot tudott inspirálni. Talán gyerekként a történet egy mellékes dolog volt, sokáig nem is tudtam, miről is szól maga a játék. Viszont nagyon tetszettek a karakterek, a világ, a zene, és ez akkor még számomra ismeretlen nyelv, amit beszélnek, ami aztán az angol nyelvtanulásra is sarkalt. Wow! Na de kanyarodjunk vissza! Hősünk Gordon Freeman 27 éves elméleti fizikus a Black Mesa kutatóintézetben, aki elkésik a munkájába. Ekkor átélhetjük a számunkra mámorító villamos utazást, ami talán a mávot is megszégyeníti, nemhogy a BKK-t. Is anyone else getting hungry? Ez a szekció akkoriban megmutatta, mire is képes a játék motorja. Ez így furcsán hangzik, de akkor ez egy szemet gyönyörködtető élmény volt. Kedves utasok, megérkeztünk a anomális anyagok laboratóriumához, az ajtók jobbra nyílnak. Ugyan nem így, de az első fejezet a játékban itt kezdődik. Egy kedves biztonsági őr kienged minket, majd tovább enged a laboratóriumba. Szinte tisztán emlékszem, mikor először beléptem ide. Órákat töltöttem el mindennek a felfedezésével, mondhatni a gyermeki kíváncsiság hajtott. Ha régen nem is, de most arra rádöbbentem, micsoda energiát fektetett a Valve fejlesztő csapata a játékba, hisz rengeteg mindennel lehetett interakcióba lépni. My God, what are you doing? Azt fontos megemlítenem, hogy a beérkezéskor lévő biztonsági őr kísértetiesen hasonlít arra, aki beengedett minket. Ennek az oka pedig az, hogy a játék ezzel az egy modellel operál, mint Beastie Boy, kinek a becses neve Barney. Ez ugyanígy igaz a tudósokra is, csak itt már 4 darab variációról beszélünk. És ha már karakterek, akkor a labor felfedezése közben egy aktatáskás karakterrel is találkozhatunk, akit az intro utazásunk közben már láttunk. Ő G-Man, de rá még vissza fogunk térni, csak később. A laborba, miután szétidegeltünk mindenkit, megkaparintjuk a speciális ruházatunkat, az HEV felszerelést, amivel elkezdhetjük a kísérletet, amiért jöttünk. Amit most mondani fogok, még számomra is felfoghatatlan, de a lényeg az, hogy az antitömeg spektrométerbe, mikor beletoljuk a kristályt, egy rezonancia kaszkádát hozunk létre, ami miatt űrlények tömegei kerülnek a létesítménybe, és előre nem látható következményeket okoznak. De legyen annyi elég, hogy a szar belekerült a palacsintába. Pedig a játék volt oly kedves, hogy érkezésünktől előrevetítette a bajt. Küldetésünk a következő, kijutni a felszínre és segítséget kérni, így hát neki is vágunk ennek a kalandnak. Csak néha mi vagyunk, akik nem vagyunk túl jó segítségnyújtók. Utunk közben megismerkedhetünk az első űrlénnyel, a Headcrabbel, ami ha gazdatestet talál magának, zombivá alakítja azt, és ahogy haladunk tovább, egyre több újabb és új jelenséggel találkozunk. Az ultraszónikus kutyaszerű handályokkal, illetve az űrlény rabszolgákkal, avagy vortigauntokkal. De ezt őszintén a Half-Life 2 megjelenéséig fel se fogtam, hogy űrlény rabszolgákat győzök le.
Érdekesség még, hogy a játékban lévő NPC-k reagálnak ránk. Például, ha meglövök egy barátságos karaktert, akkor az offenzívá válik, például Barney esetében, és ilyetté a tudósoknál. De ez igaz az ellenséges karakterekre is. Megint csak ismételni tudom magamat, de elképesztő odafigyelés a részletekre. Érdemes lehet Marfithimus Leckimus YouTube, vagy ne haragudjutak meg, nem tudom, hogy kell kimondani, szóval a YouTube csatornájára fellesni, mivel ő részletesen foglalkozik az alábbi témával. Nagyon lényeges, és majdnem elfelejtettem, hogy a videó eléggé spoileres lesz. Így azt javaslom, hogy aki meg akarja nagyon ízlelni a Half-Life élményt a legtisztább formájában, az csak a játék végigjátszása után nézze meg a videót, vagy pedig tekerjen át a játékélmény fejezetre. We've got hostiles. Ez az a rész, ahol választás elé tesz a játék. Vagyis nem tesz, de aki látott már Half-Life speedrunt, az tökéletesen tudja, hogy itt válaszút elé érkezik. Ugyanis ezt az egész fejezetet ki lehet skippelni. Nekem korán sem megy tökéletesen, de ha valami működik, akkor miért is ne használja a játékos? Na de hadd vázoljam fel a lehetőségeket. Az egyik lehetőség, hogy hagyjuk a történéseket, és tudósunk belefut a halálába. Még a másik, ha úgy vesszük, mi csak kizökkentjük a tudóst a zavart állapotából, ekkor rájön, hogy ki tudja nyitni az ajtót. Szóval lehetne igazából ez a történet része is akár. A dilemmám csupán csak annyi, hogy a játék ebben a fejezetben mutatja be az egyik fontos frakciónkat, az HECU-t, mely egy speciális katonai egység. Ők lehetnének a megmentőink is, de ehelyett parancsba kapják, hogy minden létező nyomot el kell tüntetni az incidenssel kapcsolatban. Ebbe beletartozik az összes tudós, avagy mi is. Skipping után az egyik kedvenc fejezetem következik, a Blast Pit. A fejezet során eljutunk egy rakétahajtómű tesztelő egységhez, ahol egy masszív csápos lény húzta meg magát. Vehetjük úgy, hogy ez az első boss encounter a játékban. Legyőzéséhez a hajtóművet vissza kell kapcsolnunk, hogy elpusztuljon a kedves kis kopáncsunk. Viszont felmerül a kérdés, hogy hogyan jutunk át rajta. Na, a játék elénk rak egy pak gránátot, és rávesz minket, hogy használjuk. Ekkor rájöhetünk, hogy a hangra reagál lényünk, és ezt kihasználva jutunk el a szükséges részekhez, ahol beindítjuk a rakétahajtómű lényeges egységeit. Majd pedig következhet a Burn, Baby Burn. Ne kövezzetek meg, de én ezt a fejezetet, a Power-Upot és a rákövetkezőt, az On-Railt nem annyira kedvelem. Így speedrunosan át szoktam lépni, ahelyett, hogy megmérkőzzük a Kikászi Gargantuával. Nevezetek csak gyávának, de csomó időt spórolok meg. Ami talán fontos itt, hogy újra kell indítani a vasúthálózatot, viszont ez a kék titán ebben utunkat állja. Így hát hasonlóan ezermesterként megjavítjuk az áramellátást, és elhárítjuk a problémát. Komolyan mondom, elméleti fizikusként az ember mindenhez is ért. Elméleti fizikusként az ember mindenhez is ért. Majd egy fogócska következik, ahol a generátorok közé csaljuk a titánt és elpusztítjuk a feszültséggel. Amúgy félreértés ne essék, ha van badass szörny, akkor ez az. A dizájnja meg szerintem atommenő. De én ennek ellenére is az egérutat választom, és skippelek. Atommenő. Használnak még ilyen kifejezést, hogy atommenő? Viszont a történetre visszatérve, az áram és a rendszer újraélesztése után természetes esetben a kis elektromos csillénkkel jutnánk tovább ezen a szakaszon, és végig a következő fejezeten. De én ezt lábon szoktam megtenni, és higgyétek el, sokkal gyorsabb. Bevallom, azért gyerekként alig vártam, hogy mehessek a kicsi csillével. Az On-Rail szekció végén kijutunk a felszínre. Itt megízlelhetjük a pixelekből és finom kódsorokból álló levegőt. Továbbá egy rakétát készülünk kilőni. Miért? Nos, egy tudósokból álló csapat a nevükön, Lambda Team, egy olyan műholdat akar feljuttatni az űrbe, ami a rezonancia kaszkáda effektusát megszüntetné. Mégis honnan tudom ezt? Hát az On-Rail fejezet elején egy szekus elmondta. Nem elbagatelizálni akarom, de évekig tartott, mire rájöttem, miért kell egy rakétát kilőnöm. Amúgy meg szupermenő, még ha nem is öregedett a legtökéletesebben.
van egy lény a játékban, de ez a játékosok nagy részének egy nagy mély levegő. Vehetjük szó szerint, mivel a víz alatt kell vele megküzdeni. És őszintén kicsit bekakkantós a vele való harc. Ő nem más, mint a játék cápája, az Ichthyosaurus. Én, természetesen mint a hős, szimplán a saját megoldásommal kihagyom ezt a részt. Viszont így a játék egyik legjobb fegyverétől esek el, a számszerítól, de őszinte leszek, nem érdekel. Csak azért vagyok ennyire kemény, mert amúgy a valóságban is az vagyok, szóval kicsit később egy női bérgyilkos egységgel harcolok, majd miután vért izzadva legyőzöm őket, szimplán csak leütnek. És elveszik minden felszerelésemet, szóval ennyit a számszeríról. Tudjátok, van az a rész a Star Warsban, amikor Akbar admirális csak annyit mond, ez csapda. Na, ez az élettöltő egység, pont ezt sikítja. De mi szeretünk belefutni a pofonba, szóval miért is ne? Itt véget ér a játék. Természetesen csak viccelek. Ébredésünkkor egy hulladék összenyomó berendezésbe ébredünk fel, és mivel nem akárkik vagyunk, ezért innen is simán megmenekülünk. Az meg non plus ultra, hogy még egy pajszert is találunk. Átverekedve magunkat az ipari részein a létesítménynek, egy újabb laborba lyukadunk ki, ahol egy igen testes lénnyel találkozunk, valószínűleg egy fehérjében és gymben gazdag világból jött. Szóval, miután pánikszerűen kiszabadul macsó lényünk, egy kisebb leszámolás veszi kezdetét. Viszont innen tovább haladva érdekes dolgokra bukkanunk. Bizonyám, fény derül a Black Mesa egyik mocskos kis titkára, ugyanis a lényekkel, amikkel eddig harcoltunk, itt már a rezonancia katasztrófa előtt is kísérleteztek. Ezután a plot twist után kijutunk a felszínre, ahol tombol a háború, a földön kívüliek és a katonák közt. Természetesen a katonaság látja, hogy ezt a háborút nem nyerheti meg, így a szokásos módszerhez folyamodnak, szénné bombázzák az egész kutatóintézetet. Apropó, ezt nem is mondtam, de Új-Mexikó területén játszódik az egész játék. A sok harc után elérjük a létesítményt, ami a rakétafellövés óta az egyik célunk. Ez a Lambda komplexum. Na, a jó öreg Lambda komplexum, gyerekkorom fejfájást okozó része. A bevezető nem olyan vészes, vissza kell kapcsolni a reaktorhűtőket, és mivel magasan képzett specialisták vagyunk, így ezt a problémát meg is oldjuk. A finomság ezután következik. Nyilván több egyére viszem végig a játékot, így már nem okoz akkora fejfájást, de a frusztrációt, amit a teleportokba való ugrálással, elhibázással töltöttem, a mai napig visszaköszönnek, mint PTSD. Szerintem még mindig van egy portál, amit elhibázok. Mivel jól nézett ki ez a rész, és amúgy valójában tetszett is, így valamiért ez a toxikus kapcsolat alakult ki bennem, amit nem bánok igazából. A Super Platformer után bejutunk a Lambda csapathoz, akik elmagyarázzák, hogy hiába a fellőtt műhold, egy sokkal erősebb lény tartja nyitva a kaput az inváziónak a határvilági oldalról. Itt megtudjuk, hogy ezt a világot Zennek nevezik, és már több felderítő csapat is járt ott. Tehát a Lambda Team nem is kér kevesebbet, mint hogy menjek át én a Zen határvilágába, és oldjam már meg, hogy ez a lény ne akarja már nyitva tartani azt az átjárót. Én megmondom, jó van, egy szia urammal majd megoldom. Itt felszerelkezünk és hozzájutunk a Long Jump modulhoz, ami talán a játék egyik legkihasználatlanabb eleme sajnos. I certainly hope you receive long jump training, because once you're in the Zen, you will need it. I would advise you to practice before crossing over. És elindulunk, hogy átjussunk a Zenbe. De ehhez előbb egy portált kell kinyitni, ez meg is történik, de amilyen a szerencsénk, hát nem igazán megy zökkenőmentesen, de a végén végül is átjutunk. You must go, now! Na hát igen, ha megint csak gyermeki szemmel nézem, ez a rész elképesztő löketet adott a fantáziámnak, meg a kíváncsiságomnak.
Egy földön kívüli világ, ahonnan azok a lények származnak, amikkel eddig harcoltunk. Szerintem nem csak a magam nevében beszélek, de gyerekként egy ilyet megtapasztalni hatalmas élménynek számított. Főleg azzal a gondolatmenettel, hogy kijutottam az űrbe. Egyszerűen tényleg elvarázsolt. De az idő nem ilyen kegyes, és sokunk ismeri már a Zen történetét, ami egy elsietett része lett a Half-Life-nak, amely sajnos érződik is. De mi is az a Zen? Egy olyan határvilági létezési sík, ami több univerzumot köt össze, így az ide került lények, növények, mind más világból származó fajok. Ha van valami, akkor ez szerintem nagyon izgin hangzik. A fejezetekre visszakanyarodva, az első a megérkezésünk a Zenre. Ezt követi Gonarch fészke, szerintem ez egy elnyújtott Bullet Sponge boss fight, de kinek mi ugyebár. Majd megérkezünk egy űrlénygyárba, ahol ma már össze tudjuk rakni a képet, hogy a gömbfejű űrlények, akiket Alien Controllernek hívnak, ők irányítják a régebb óta Zenen élő Vortigauntokat, avagy rabszolgasorsba taszított űrlényeket. Ezt azért tudom biztosra mondani, mivel ennél a fejezetnél abszolút passzívok a játékossal szembe, de ha riadó van, akkor támad minden. A másik dolog pedig, hogy a macsó lények mind legyártott űrlények, amik az invázióhoz szükségesek. Mégsem fehérje volt az, hanem csak szteroid. A Crowbar kollektív játéka, a Black Mesa például a Zent és az előbb említett dinamikákat sokkal nyilvánvalóbban és látványosabban szemlélteti. Amúgy meg egy gyönyörű remake-je a Half-Life-nak. De ha rám hallgattok, akkor csak az eredeti után játszotok vele, vagy ha esetleg valaki a grafika miatt nem érezni a régi játékot. Mondjuk, nekem pont ez a játék egyik pálya. Elkanyarodtam, szóval túljutván ezeken a részeken megérkezünk egy dimenzióba, ami ahhoz a lényhez vezet, amely nyitva tartja a kaput a földre. Kicsit olyan ez a rész, mintha valami művészeti alkotást látnánk. Ez pedig a végső harcunk, a Nihilanthe. Elég bizarr látvány, nem is tudom körbeírni, egy nagyra nőtt csecsemő, ami túl nagy agyat növesztett és közben levitál. Szürreális, viszont nem akarok ünneprontó lenni, de őt eléggé egyszerű legyőzni, ha ismeri az ember a csínyát. Szóval a lényeg, hogy mivel úgy hívnak minket, hogy Gordon Freeman, ezért le is győzzük. Na de ami most következik, elteleportálódunk, és egy ismerős karakter tűnik fel, aki megdicséri az eddig elért teljesítményünket. Ekkor, mintha csak az életünk peregne le a szemünk előtt, úgy ugrik be, hogy ez az illető folyamatosan megfigyelés alatt tartott bennünket. Ő G-Man, aki szerintem a játékvilág egyik legrejtélyesebb figurája. Választás elé állít minket. Elfogadjuk a munkát, amit kínál, bár emiatt egy stázis állapotba kerülünk, addig a pontig, míg újra nincs ránk szükség. Vagy nem fogadjuk el, és egy olyan harcba bocsájt minket, melyet nem nyerhetünk meg. Spoiler, mivel van Half-Life 2, így tudjuk, melyik választás az, ami a folytatáshoz vezet. A játék története talán ennyi lenne tömören, de én mindenkinek azt javaslom, hogy játsza végig, mivel nem fog csalódni. Viszont a játék nem csak ebből áll. A játékélmény szerintem egy 1998-as játékhoz képest még akár ma is bőven megállja a helyét. Ezen segít az is, hogy temérdek fegyverrel rendelkezünk, amiknek nem utolsó sorban bitang jó hangzása van, és szinte minden fegyverhez még párosul egy másodlagos tüzelési funkció is. Az átlagos fegyverek mellett pedig kapunk pár izgalmasabb játékszert, a tudósok oldaláról 2 nagyon brutál fegyót, a Tau ágyút és a Gluon fegyvert. A Zen részéről pedig a kaptárfegyvert és az aranyos, de agresszív snarkokat. A harcok izgalmasak, a fejtörők és nehézségek, amiket a játék elénk állít, nem túlzóak, és hála nem fogják a kezünket. Bár őszintén, amikor először játszottam vele, napok kellettek bizonyos részekhez, de az már jó rég volt. Az NPC-kkel való interakciónak a beintegrálása, hogy a segítségük szükséges legyen bizonyos részeknél, szerintem egy olyan elem, ami néha idegesítően hat és elnyújtja a játékot. De hiszem, hogy a játék valósághűségét próbálták építeni vele, amiért csak szeretni tudom megint a játékot. Meg ki nem spammelte az elbetűt a tudósokra, amikor játszott. Plusz, ha kevés életünk van, még akár fel is töltik egy picit.
Gordon is fontos része a játékélménynek, no shit Sherlock. Az, hogy hősünk nem szólal meg, segít sokkal jobban beleélni magunkat a játékba. Tudjuk, kinek a bőrébe vagyunk, de valahogy mégis a mi döntéseink, amik befolyásolják azt. Illetve nem is szükséges a beszéd, hisz a játék egymaga mesél el mindent a világán és karakterein keresztül. A zenében nincs hiba, a mestermunkát Kelly Baileynek köszönhetjük. Mai napig elindul az agyamban az MP3 lejátszó, amin az ő művei mennek, és ha meghallok egyet is, akkor visszarepít a játékbeli élményeimhez. Zseni, amit a hangzással művelt. Komolyan. Tudom, elég elfogult vagyok a sorozattal, de szerintem ez már kiderülhetett számotokra. A Half-Life alapja a Gold Source motor, ami egy erősen módosított Quake motor, és még fontosabb, hogy egy nyílt forráskódú egyed. Ez csak azért lényeges, mert rengeteg mód született a játékhoz, illetve pár játék létre is jött belőle. Fontosnak tartom megemlíteni először a kiegészítőket, amik egy részét a Gearbox szoftver készített el. Az Opposing Force és a Blue Shift, amik csatlakoznak a játék idővonalához, és kettő teljesen új perspektívából fedezhetjük fel a történéseket az incidenssel kapcsolatban. De ezekhez a példányokhoz tartozott még két fontos multiplayer mód, a Team Fortress Classic és a mára már e-sport játéka avanzsálódott Counter-Strike. Ezt a kettő módot nem a Gearbox fejlesztette, csak rajta volt a lemezeken. Ezekről lehet egyszer külön is beszélek, de nézzük meg még mit tartogat nekünk a Gold Source. Ha a módokat nézzük, talán az egyik legismertebbet tudom mondani, a Sven Cupot, ami összegyűri a Half-Life-ot és kiegészítőit, plusz pár módot, és több játékos formában lehet a kampányokat a barátokkal élvezni. Már akinek vannak olyanok. Ha pedig a játékokat nézzük, akkor fontosnak tartom megemlíteni kettő kedvencemet, a Gunman Chronicles-t, mely egy olyan sci-fi játék, ami nem kapott akkor elég figyelmet és szeretetet, de hála egy véletlen folytán én hozzájutottam. Köszi apuka! Ez nem azt jelenti, hogy ma már nem lehet vele játszani, akinek megvan a Half-Life, az még mód formájában tudja telepíteni a ModDB oldaláról, aminek a linkjét bedobom a leírásba. Illetve a Cry of Fear, ami szerintem a horrorjátékok egyik koronázatlan királya. És ingyen Steamen, csak mondom. Tudom, volt még más játék is, ami a Gold Source-t használta, mint motor. Módokból ha csak a ModDB nevű weboldalra felmegyünk, több ezer van. De erre szerintem egy videóban beszélni szinte lehetetlen lenne. Biztos van ember, de az nem én vagyok. Talán Gordon Freemannek sikerülne, de ő meg túl szükszavú lenne hozzá. Nagyon szépen köszönöm, hogyha végignézted a videót. Remélem elnyerte a tetszésedet, mert ez az első ilyen formátumú videóm, így igyekeztem vele tenni a lelkemet. Főképpen azért is, mert tényleg egy olyan játékról beszélek, ami a szívemhez nagyon közel áll. És nem lehetek elég hálás a Valve csapatának, hogy létrehozta ezt a játékot, amit még ma is bármikor szívesen veszek elő és játszok végig. Sose fogom megunni. Tényleg. Természetesen még továbbra is reménykedem abban, hogy a bűvös 3-as szám megjelenik a Half-Life franchise mellett, de addig, amíg élek, én várok. Köszönöm még egyszer a figyelmeteket, én Szebi voltam, ez pedig a Nosztalgia, a kedvenc játék szériám a Half-Life videója volt. Sziasztok!